Magas elismerésben részesült Balatonfüred város és a környező települések érdekében hosszú időn át végzett kimagasló közigazgatási önkormányzati munkája miatt dr. Tárnoki Rihárd címzetes főjegyző. A helyi önkormányzatokért miniszteri díjat a főjegyző úr Budapesten a helyi önkormányzatok napján dr. Dukai Miklós államtitkártól vette át. Balatonfüreden is megünnepelték az elismerést. Az önkormányzat dolgozói, a képviselőtestület tagjai élükön dr. Bóka István polgármesterre gratuláltak dr. Tárnoki Rihárdnak. Gyakorlatilag az elmúlt 30 évben, amióta hivatalban dolgozom, és ebből ugye 20 éve jegyzőként, a jegyzői hivatás lényegét tekintve mondhatjuk, hogy szinte teljesen átalakult, hiszen a korábbi közigazgatási derék hatból a jegyzői pozíció most már egy teljesen más, inkább városmenedzseri, illetve településmenedzseri feladattá kezd átlényegülni. A 2500 hatáskör nagyjából szerintem az ötödére csökkent, és ennek megfelelően a küzdelmek is más területre terelődnek át. Tehát a korábban domináns hatósági ügyekről egyre inkább úgy látom, hogy mondhatjuk így talán egy kicsit viccesen, a gondnoki ügyek veszik át a harcosságát a napoknak, és az ezzel járó stresszek is ugye megváltoznak, és nem annyira a hatósági székből kommunikáció, hanem inkább a vezénylése és mediálása a feladatoknak az, ami vezető szála ennek a feladatnak. Egy utolsó példát nézzünk, a Görögfalu. Mennyi munka idejébe került önnek, órájába az, hogy a Görögfalut, hogy úgy mondjam, levezényeljék? Hát a Görögfalu, ugye, mint tudjuk, még mindig nincs levezényelve, hiszen egy fontos mérföldkőhöz jutott, de még nincs vége a küzdelmeknek. A tulajdonjog ugyan megvan, de még adminisztratív és fizikai tevékenységek is hátra vannak. Ez nem csak nekem, hanem nyilván a kollégáknak, elsősorban a vagyongazdálkodási vonalon nagyon sok munkaóráját vette igénybe, de talán nem is ez volt a domináns, hanem inkább az, hogy itt is emberekkel, emberi sorsokkal, problémákkal kellett megküzdeni, a szó jó értelmében természetesen, hiszen itt is, mint minden ügyben, mindenki úgy gondolja, hogy önálló van az igazság, és senki másnál, de hát természetesen itt is azért a közjót előtérbe kell és kellett helyezni az egyéni érdekekhez képest. Az ön feladata az is, hogy rend legyen a hivatalban. Igen, ez így van, ez az első pillanattól kiemelt figyelmet kapott, illetve reményeim szerint kap is, de én úgy gondolom, hogy így is van, és ebben megint csak a kollégáknak óriási érdeme van, hiszen ehhez partnerek is kellenek. Ki ellenőrzi a jegyzőt? Hát a jegyzőt ugye mondhatjuk azt, hogy sok szempontból ellenőrzik, de igazából talán három fő ilyen vonal van. Nyilván az elsődleges az a lakosság által történő ellenőrzés, hiszen a lakosság éber szemekkel figyeli mindannyiunk munkáját, úgyhogy talán ez kell, hogy legyen a legfontosabb. Természetesen valamilyen formában a képviselőtestület is ellenőrzi, bár ugye a törvényességi ellenőrzés a testület munkájának meg a jegyző feladata, illetve hát ugye a jegyző és a képviselőtestület törvényes működésének legfőbb letéteményese, ugye most már jó ideje a kormányhivatal. Dr. Tárnoki Rihárd építészmérnökként végzett, 30 éve dolgozik az önkormányzatnál, beruházási ügyintézőként kezdte. Elvégezte a pénzügyi és számviteli főiskolát, majd a Pécsi Állam és Jogtudományi Karon szerzett jogi diplomát. 2003 óta jegyzője Balatonfürednek. Időközben közbeszerzési referens, mérleképes könyvelői és önkormányzati szaktanácsadói oklevelet szerzett. Jegyző, gratulálunk, ez egy igazán kiemelkedő kitüntetés, hiszen ha jól tudom, nagyon kevesen kapták ezt eddig meg. Így van, tehát szerénytelenség nélkül mondhatom szerintem, hogy valóban az. Elég szűk számú kitüntetést osztanak ki évről évre, ugye egyetlen egy alkalommal az évben, a helyi önkormányzatok napján, ami szerintem lehet, hogy kicsit méltatlanul kevés figyelmet kap, és szerintem nagyon sokan lesznek, akik most hallják először, hogy szeptember 30-a a helyi önkormányzatok napja. Igaz, hogy nem is egy régi ünnepről van szó, de ugye az első szabad választásoknak kívánt a kormányzat ezzel emléknapot állítani.